Tegmaier beadására! Sanyi a legnagyobb király! A levegő ura! Sanyi! Éppen megdákózzák egymást a srácok, csak jusson egy kis kréta a végére, mert úgy akkor könnyebben siklik a golyó is. Hoppá! Martin! Igazi balfék! Egy centiméterről nem tudta berúgni. A hajnal miért nem adja oda ez az osztrák? Hova megy? Jaj, hát nem vette észre a záróvonalat ez a manusz. Ez az oblós tejszínhab. Már rogyasztja a lábát, már készül elő. Ho-ho-ho-ho. Te kis turpista medves vagy. Mit csinál Nikola Pericset? Ki kell állítani? Ezt az ostoba marhaságot, amit csinál felső zsebőzül Pablo Lunati. Fiam, mehet zuhanyozni, ilyen béna idióta bolond kapus. Hát ezt ki